Angó, geci. Hiszem ki a faszom. Genci szapó. Elítod az agyad megint? Mi? Sírva viszed az itat, bátyja? Sírva viszed. Tatától előrököltél minden, bátyja. Mind a kettő. Mind a kettő alkoholista volt. Jó, szegények. Ha én nem lettem volna alkoholista, az lenne fura. De mert néznek most büszkék rád a centre. Az biztos. Az egyszer biztos, hogy nézek fentről. Lerog. Büszkék rá.